set myself aside. Lead the way on this trial. If you don't know the way, we can stop and make a change. I know we walk for days, losing hope, fading love. This night will be okay, waking up to another day. No hát még az asszony reggelit csinálja, addig én eljöttem vízért. Ilyen automatákból veszik az ivót. És még több vizet. Sok vizet iszunk, rengeteg vizet iszunk. Az összes vizet megisztuk. Egy gekkó lakik a kapunyitón. Ja, életem, meghoztam a vizet. És a reggel is elkészült. Szóval elindulunk napi utazásunkra, ami Sziget keleti oldalán, dél-keleti oldalán ma kapod. mi a neve? Lamai. Lamai településre megyünk? Lamai településre megyünk. Na mesélj életem, hova jöttünk? Erre nem készültem fel. Először akkor körbenéz. Mi a neve, ahova jöttünk? Brookfather and Brookmother. Szóval ez lesz a mama, az meg ott a papa a fütyivál a tetején. És van egy faj. Szóval ez itt már Lamai. Lamai nevű település. Azt mondják, hogy ez nem olyan busy, mint ott fönt északon. Ilyen tiszta és sima a víz. Abszolút leátni az aljára.
piacon. Itt egy jó kis piac. Mit veszünk? Ananászt. Tehát sokat. És még veszünk olajat is, ha van. Hova? Meg valami kaj. Meg valami édességet is. Utazó méretes olaj. Utazóknak. 2 hétre elég lesz. És akkor úgy estére. Estére, délután. Délután 3-ra, igen. Szóval egy estére, délután 3-ra ünnepeljük az 1 hónapos tájföldi létezésünket. Kis chicken pattájjal, amihez kivételesen káposztát adtak. Biztos ez ilyen ünnepi dolog. Magyarót, bár amúgy nem tudják, hogy ünnepek. Piros paprikát és cukrot természetesen a csirkés pattájhoz. Mindkettőnknek. Igaz életem? Oda vagy érte, igaz? Éhes vagyok. Éhes vagy? Hát nézegessen. És rendeltünk egy zombit nekem, ami nekem piros az alja. Meg egy kóra mellé, még egy Long Island chip. De 800 forint egy koktél. 89 watt. És 59 watt. Ez a kaja. Szóval nézzük. Ez is fogyott? Nálad is eljöttem? Na milyen a koktél? Nem is vészes. Nem is vészes. Mondjuk itt nem Az enyém se vészes. Konkrétan erős az alkohol benne. Meg nem mondom, hogy mi. Lehet elfelejtettük mondani, hogy mi itt a tengerparton vagyunk. Mi az életem? Milyen a tengerparti ebéd? Nincs. Fincsi. Milyen fincsi? Életem, mit szólnál, hogyha mennénk egy nagy kört és bedobnánk egy desszertet valahol? Jó, de valami finomat találjunk. Nézzünk valami finomat. Valami finom táj desszertet. Ezt nézzétek! Fagylalt kifliben. Van. Van rajta. Magyarul tejet nem kell rá van ez. Ez a van ez szájélet.
Addig várjon. Na milyen? Szuper minti. Mi van benne? Milyen fagyi? De a rizses? Aha, a rizs van az alján, az édesbánnak. Sticky. Hát az tejberizs. Valami olyasmi. Hát igen, tejberizs, és akkor kókuszfagyi, meg És magyaró. a kókuszfagy. És a magyaró. Nincs benne más. Nincs. Akkor jó. Akkor megesszük. Amúgy a nyugati dolgok borzasztó drágák, de a Red Bull, az például tök olcsó. 1,70, tehát 170 ml. Azt hiszem 15 watt volt, ami olyan 135 forint. 135 forint? Majdnem 2 deci Red Bull. Na, ennyi fér bele mára. Ha tetszett az első vlog bejegyzésünk, akkor iratkozzatok föl, nyomjátok meg a kis harangot is. Igen, hogy le nem maradjatok a következő videókról, és keressetek meg nyugodtan Facebookon és Instán is, és a weboldalon is. Mi megyünk úszni, úgyhogy Sziasztok! Na, egyedül!